Jaj. Rendben van-e? Úgy elküldtem azt a képet. Úgy néz ki, hogy minden jó. Mondja, nem akartam. Nincs hangom. Mi? Miért nincs hang? Mi? Nincsen. De most lehet, hogy megmozgattam valamiért. Nem, előtte is volt, de amikor mondtam, hogy fütyöréztem, azt is lehetett hallani. Igen? Igen. Hát hallottad? Nem. Na. Na, gyere! Egyébként most legyen nagyobb az armolodon, gyere! Szerintem megnőni, mert megfasz. Igen. Olyan, mint a londoni idő. Gyere! Ráküldhetem ezt a csicskámat oda? Gyerünk! Csicska, hopp! Na, nem? Nem? You speak... Nem? Nem! Mikor füle? Nem merem tényleg megülni, megbasz. Ide kell? Nem tudom, nem állítottam semmit. Ide be lehet menni. Igen, be lehet, de nem tudom mi, hol megyünk. Meglepetés. Azt a kurva! Horse monkey. Jó. Mit tűzi? Nem lenne volna. Úgy. Jó. Van. Hogy néz ki? Van az az amerikai Mr. Bean után, az a rossz. Tudom. Nem tudom. PV vagy valami. PV, az, hogy nem... Hogy viszont? Azt nem lehet mondani, ellopott. Ja. És? Most magikat nem zavar. Ez néni? Igen. Ó, a kontyában ismertetjük. Innen nagyon söpés arcú. Innen nagyon Al-Pacino. Nem? Köszönöm, Johnny. Innen látszik, hogy hölgyem. Hát ez a szar. Nézzük meg, hogy a csámnak nincs egy kontya. Hazudtak. Mire? Összébe, hát előzetesben nagyon úgy, így akkor egyállosan mondtam. Hát gondolom másik bolygó, másik gravitáció. Ezeket csak ezek? Nem. Nagyon nem. Csak kinyitottam, nem vettem be semmit. Szóval itt minden tartunk fel. Igen. Na nézzük! Ott miért van lyuk a falon? Hol? Mi? Ott fent. Nem tudom. Miért milyen furán? Na, így merem. Na? Körülbelül. Nagyon emlékeztet engem a falait. Hát nem véletlen. Nem nagyon olyat akartak szendet csinálni? Persze, hát úgyis reklámozták. Hogy? Hát, hogy a falut alkotóitól. Jó, de a falut alkotói csináltak egy falut játék. Jó, nyilván, de érted, ha csinálsz egy játékot, akkor... Ó, miért színvonal? Nem tudom, Csak ide. mennyire. Constable. Engedj be! Érdekel, mi folyik így gyöngyösen. Ez még, de be lehetne menni, rejtélyjáték. Menj be. Nem megy. Na, akkor nem. Nem basznak meg. Van itt valaki? Ne lopj. Jó. Csak körben nézek. Sörfőző, nem? Spárformóna. Az olyan robbanos hordodét még nem láttam a végre. Ezek is, hogy milyen lehet. Ott egy ilyen papír, azt vett fel. Itt jobbra lent Nem oldal. lopás. Nem lopás, csak megnézem. Látod?
ott volt mindig. Jobbra. Ott. Igen. Jó, ne, akkor az csoki. Azt hittem papír. Nem tudom, lefelé felettük volna, szóval érdekes. Jó, generátor. Ennyi. Hát akkor ez ennyi. Segítség! Hogy jutok ki? Segítség! Segíts! Egy kicsit elindul. Úgy nézett, mint őstrici. Baruában őstrici. Fúj. Még a élő malacról veszik le izét. Úgy látom. Mi sem érett élő. De inkább Hát örül magának. Captain, let's talk. Hey, got a favor to ask you. Figure while we're out here in the wilderness anyhow, we might stop in on an old friend of mine. Preferably before we get to Hiram's. It's on the way, don't worry. You don't seem the type to run off and get yourself killed, and I could use the help. Well, we'll see about that. I'll be upfront with you. I hate asking for help. I hate it. Every time I give someone the opportunity to disappoint me, they seem to make it their most immediate goal. But this, what I'm thinking, it's dangerous. Nothing we can't handle. I used to run with a band of hunters. Friends. 6 of us. We were on Monarch when the corporations pulled out, and we helped a lot of people pick up the pieces. I haven't seen 2 of them in years, and the rest I know to be dead. I'd like to gather their effects and bury them all in the same places, like the family we once were. First, we go to Hayes. I'd buried him a ways from our encampment. I need to pay my respects. I'll show you where he rests. He had a medallion in his effects. That's what I'll bring home to bury. Óvatosan azért. Jó? Aha. Látod rendesen? Igen. Csak én jobban el tudom olvasni, A long time ago, we built an encampment in one of Monarch's cave systems. Trouble is, a Mantiqueen showed up and kicked us all out. If we can find Rebecca and Anders, they'll know how to lure her out.
Then we kill the bitch and bury everyone's medallions together. Thanks, Cap. Akkor csináljuk meg ezt, én azt mondom. Oké, de messze van. Várja. Szépen. Megnézem. De csak ide fast travel-ek. Tessék, oda mehet. Hát találkozunk ilyen geek emberek. Nem kell arra menni. De arra tört. Nem. Viszi? Szerintem igen. Erre van? Nem. Térkép. Azt nézem. Nem nézed. A nagy térkép. Oké. Biztos, hogy át kell menni itt valami hídon. Ilyen hangja van. Ja. Hogy snékel? Nem tudom. Olyan idegesítő, hogy nem tudom lesznékelni az Én a embert. GTA-ba jártam így, hogy megyek és így magától snékel a falhoz simul. Igen. Nem nagyon lehet. Ó, várja. Őt is. Here they come! Mi a fasz? My time to shine! Csaj mit tud? Ojoj. Van some trouble. Az igen. Nyóka. Ó, és ez égeti. Hogy el vannak? Oh, that's the last of him. Na, hogy megöltek mindenkit. Hol az a híd? I call this Rotting River, on account of all the dead things I've thrown in it over the years. It'll take you into the Devil's Peak Caverns if you follow it under the bridge. That's one option. Other's the slope up. If you're up for some fun, let's chat. What's up? Right. We can take the caverns up, but if you ain't into spelunking, there's a path a little ways north. I'd warn you, it'll be a tough trek. Big bad's up on that hill. I'm game to hunt them if you are, but it'd be safer to stick to the caverns. Szeretnél oda menni? The
caves back east are safest. Vagy angol? You can head up this path if you want to Me? shoot your way through a few nightmares on your way up. Nem tudom. To shreds, you say? That hurt. You're going down. Imádom. I love a good fight. Összetartani az a csaj. Érdekes ez a bolygó. Nem? Az igen? Rats. Tetszik. Let's clear this sulfur-sodden fucks out so Hayes can rest Szerintem in nagyon... peace. Ez nem mérgező? Nem tudom. A furán lesz, na? Azt kurva néz fel. Igen, nagyon festője látni. Tetszik, amikor én megemeljezni azt. Mondta, hogy ezt mit You want some of this? Hát, őt kellett. Mármint, hogy ő valami a sztoriban van. Valamilyen munka vinni el. Velük van. De a legőszeket tartozik. Amíg nem gondoljuk mások. Ez nem hasznos. Hasznosnak hasznos. Csupa volt baszolva. Igen. Na itt van. Nani? Na, megvan. Hayes was the best self-sacrificing son of a saint I ever met. Halcyon is worse off without him. Now, if we're gonna lure the Manta Queen out, we'll need to find Rebecca and Anders. They took a UDL contract on Terra 2. We never heard from them again. Think it's time I call in a favor with Hiram. If anyone can track them down, it's him. Ja. Középső, vagy mondanál mindent, vagy... The Queen ain't just gonna come out on her own. She'll have dug tunnels into the mountain. I've got theories about how to lure her out, but Anders would know for sure. I don't know much about it. It paid well, so they took it. They said they'd be back in a couple of weeks, and that maybe we could all use the money to get off Monarch. That was a long time ago. I should have. I really should have. But soon after they left, Hayes and the others died. And to be honest, after him, I stopped trying. Because it hurt like hell to do so. Thanks. I'm still not convinced I won't come to regret it, but we've started down this path. Might as well see it through. Maybe it'll stop me screaming at night. Now come on, let's make tracks before Hiram dies of old age. Lerúgtuk a tiszteletenünket, most megyünk tovább. Valahol fel kell jutni. Egy út. Good thing I got my hiking boots on. They're actually the same as my ass-kicking boots. I can't afford another pair. It is a trek, isn't it? Almost like we don't have working lifts or roads. Vannak most már én kell elköltözni?
Watch this! Újra kolonizálni. De úgy nyilván már ilyenek volt, hogy minden, tehát hogy már egy kolonizálni. Hát attól függ, hogy milyen a félre. És olyan szinten, mint így a mikrofonban. Aha. Hát, hogy rendesen már úgy van építve a Holdon. Aha. Minden, tehát... Hát gondolom, igen, megnézném, vagy nem tudom. Hát most attól függetlenül érted. Nyilván a körülményektől függ. Milyen ott az élet. Az mindig. Hamburgerben is olyan, de meg úgy örültek ilyen. Ja, igen. Hölgyesére. Eldob egy piát, nem Milyen szívét? Yes, Herold, csinálva. Herold. Ajaj. Mi a faszom? Ez a Queen. Menj már. Minden most nekem tök jó volt, hogy belejutom egyik, és időért Aha. meg az a forma, az a mázsé, ez fehér. Ez bassza meg. Ez egy olyan Queen. Pontosan vesznek egymásnak, hogy akkor végén az érdekes a bezárása, tehát hogy nem... Megvan. Hú, bazd meg. Még sose küzdöttem ilyennel. And here we are. Told you we'd make it in one piece. Station ain't too far now. Hey, you! Oh no. How the hell did marauders navigate the caverns? I wonder if Hiram's home. This station's under the protection of the corporate compliance crew. You a marauder? 'Cause me and my sunshine, that's my gun if you were wondering, we don't take kindly to marauders. Hogyha fehér lenne ez a karakter, most kicsit hajazna a Ripley-re, nem? A coherent enough response, I reckon. Must be true. You're clear. But I would caution you against pressing on ahead. This station's plumb crawling with marauders, you know. Aha, szeretném. Szóval megnézhetjük. Hát, hogyha Halloween-okat képesek voltunk, az Alien sokkal jobb. Tehát, hogy azért Hey, Alien we're here to filmekben help. ütőse. Long as the paperwork's done and the pay's Nem good. láttam, csak a... Me and Sunshine are doing exactly what we've been tasked with. And that's guarding these big old devils eat horns. De az elmeteg előzmény. There is nothing I'd enjoy more, but the C3s play it by the book. Usually. Go petition the boss man. Maybe you can convince him to alter my duties. You ought to talk to my crew. They're guarding a small barracks to the southeast, by the edge of the mountain. See that path that runs underneath that giant archway? Follow it on down. There's a little station near the cliff. You'll find the rest of my crew there. Ja, hogy mit csinálunk? Valami van. What's up? Mert a Star falut, ez ment van. Igen, hát ott a fiúkat kerestünk. Sokkal szabadabbnak igazán, Igen, mint én is hogyha azt nézem. kiolvaszott egy ilyen... Kiolvaszott Rick. Úgy kérdez, egy ilyen erőtudós vannak, kiolvasztott, és akkor menjen, basszít a világot. Going silent. Annyira
szabadnak tűnik az egész, nem? Hogy mindenki van, mit csinálj. Smell something. Most mindegyik a videó. Looks like we're doing this. Ez az... Lassítottál? Elég valamelyik kettő közül. Melyik az? Valahogy volt csak, amikor Diamond cipőn is nem kell. Igen, igen. Jó. Nekünk volt, nem? Akkor itt is csináltunk. Emlékszem, Kurva jó. és város csináltunk, és is már tudod, vagy még kicsit. Igen, igen. Emlékszem. Mindenkit odahoztunk. Tök durva, én rákerültettem, tehát nem tud semmibe jutni, tekre ilyen shelteresség. Igen, ez így van. Kurva jó volt, szerintem is nagyon jól választottunk azt. Meg utána később magunknak milyen nagy, ott valami párál, hogy nem a rádióállomás most körbevettük, és így, nem? Igen. Tök olyan falat tudtunk felhúzni. Persze. Emlékszem, hogy volt egy ilyen kis út, de megkeltük egy falatot. És emlékszem, amikor jöttek azok a robotok, a lények, hogy hittek rá? Institute, ja, amikor jöttek azok, akkor tök jó volt, mert annyira durva volt, egy falapos institut, és nem tudtak máshogy jönni, azon keresztül nem tudtak jönni, és a falakra is kiraktunk ilyen fegyvereket, védelmizet, meg a kapuhoz is, olyan jól megcsináltuk, hogy nekünk nem is okozott nagy gondot, hogy bevédjük a bunkerünket. Igen, igen. Igen, ez kurva jó volt tényleg, mikor jöttek. Nagyon durva védelmezet, dupla falat raktunk, emlékszel, és a felső részekre raktunk ilyen fegyvereket, meg elkerítettük a vizéket. Tök jól megcsináltuk, úgyhogy nem nagyon tudtak sok helyről jönni. Csak azt hiszem a kaputól, és úgyhogy ez tök durva volt, hogy gyorsan meghaltak meg. Ja. Ügyesen megcsináltuk. Igen. Overarmolok ebből a játékból, hiányoztak nekem. Nem overarmolok. Ja. Hogy szaladtunk abba? Valami őszintén nagyon jó az a játék, de ez a holdarcú ember nagyon ijesztő. A fénybolya sokkal barátságosabb, jobb. Nézd Persze. meg, látod? Olyan, mint te. Igen. Mi történt a fénybolya? Nem tudom. Hogy kell? Can't? We'll see about that. Jó, most kizsebeltem. De hogy kell? Jó, picsál lövöd. Nothing like a good tussle. Valahogy el kell jutni. Ez mi a faszom? Semmi. You out there, whoever you are, yes, I can see you. Come here and talk to me, face the intercom. Nicely done. Ez csak loot. Jó az a fegyver.
nekem van most. És még mindig a csajnak segítünk valamit, viszont a fősztori is itt van. Hogy kell feljutni? Here's the elevator, but it ain't gonna budge while this place is on lockdown. Guess we keep moving forward. Look for another way up. Valahogy fel kell jutni. Armor. Param pam pam pam. Hogy jutunk fel? Hát egy WC. Nem. Most így bevallom őszintén, Igen. nekem csak azok a játékok, mint az Alien Isaac, tudod, az Isaac. Igen, igen. Tudom, meg tudom. a Soma. Soma, az is kurva jó. Tűnik, meg ez a holdas, tudod. Ez a... nem marsos. Marsos. Nem tudom, de akkor miért a holdról van szó? Vagy nem tudom, lehet, hogy nem ugyanarról beszélünk. Na, De vágom, hogy meg amivel a Pisti játszott. igen. Erre az exit van. Jó, nem olyan nehéz, de... Miért nem találom? Ez be van zárva. Ez egy machine, nem. I can't find the exit, de az a név a Lolian. Ja, Amikor megvillan. igen. De annyira nem szeretem ezeket a... Nem tudom milyen... Skippy horror, annyira nem, tényleg nem. De biztos, hogy... Szóval azért vagyunk neked is tettem. Hát... Nem tudom. Még izgalmas volt, amikor játszottak vele. Valamennyire igen. Hát itt tényleg nem tudok fel. Lehet, hogy itt kell valamit csinálni? Vagy itt van. I can't tell if you're brave or simply touched in the head. What in the galaxy are you doing sniffing around my station? Unless you are, in fact, trying to suicide by Marauder? And you, Nyoka, what are you doing lugging a stranger into my station? Mi a fasz? You could use the socialization, you son of a bitch. Also, he hired me. To what purpose? I happen to have some significant problems I am dealing with right now. Marauders, running out of purple berry wine 3 days ago, not being able to bloody broadcast. I see why Nyoka tolerates you. Fine, I'll do the talking. By the hand of fate and my own Amúgy az igaz, goodness, hogy I run this használnak még station. nézőbe, hogy The Marauders may régen have volt benne other kokain, plans, meg ilyenek, and since tudod, my de most hired már hand nem has clearly használnak. turned Jó a idle, régen, it még appears I jó a have régen used you. kimondták. As my newest És contractor, you may viszont call valami me izé van the benne, broker. valami hasonló. Or we can call you Hiram, on account of that's your damn name, and doubly on the account of the broker being a dumbass alternative. Elméletileg van benne What? kokain. Everyone calls me that. Aside from you. Vagy nem tudom, valami hasonló van benne. You're here, and you're armed, aren't you?
The feed's is gone akarnak greedy, but it csinálni, looks like you're hogy packing Coca-Cola dead clean akarja, for it. mást is csinálni. I know Nioka is, for sure. I barricaded the broadcast center, but I can only hold out for so long. Clear the Marauders out, and I'll pay you double the going rate. They destroy the transmission equipment, and I'll be out of business. The elevator and doors to the second floor are back online. Hurry before I have to lock them down again. Aside from the bits I'll be paying you, I trade in secrets, valuable ones for my vocation. I'm sure you can come up with something you might like to ask me about in person once I'm safe. Hagyjatok fel. Hey, elevators to your right. Get ready. Ez az? Igen. Anyád. I am a out of my way! That's how it's done, Captain. Mi? Mi lehet meg kell kelni? Most egyelőre nem basztatom. Tossball kick! Szoba másik feléből. El is tűnt. Durva, nem? Jó. Mi? Semmi, csak mindig a ügyére. Ez nem az? Akkor erre. Erre nem lehet menni valamiért. Ez jó. Megyünk felfelé. Valamilyen láda. Az nem az. Biztos. Aha. Na azok. Azok se azok. Eset. Basszás. Here I come! Hogy a grafikán nagyon látszik, hogy Hát azért, ennek azért jobb grafikája van. jó, de nem azt mondom, csak hogy a karakterek arca, Ja, a textúra, jó, az minden, lehet persze. a kialakítása dolgok. Nagyon szép grafikája van, meg itt amúgy nem is az a That's the lényeg. last of them, I think. Jó. Szép grafikája van. Jó, mondjuk nem egy Red Dead számítógépre, de attól függetlenül szép, jó grafikája van. Marauder free at last. I'll get the door. You hurry on in. Never thought I'd be ecstatic at having the walls painted in blood, but seeing as it's not mine, I'd say this calls for a celebration. This ought to square our debt. One hefty payment for a highly valued service rendered. Tényleg jó I tudod. admit,
I do wonder why Nyoka has brought you to me. Allow me to pose my question in another manner. Why, in the nebula, are you here? Nebula. Várjál. Jó, várjál. Legelső szerintem. Biztos? Ja. Na már. That is the primary goal behind locking myself high in a tower. Some folks don't look kindly on me being a purveyor of delicate information. Phineas must have sent you. He's the only one insane enough to send someone to Monarch to rush me. I knew it was only a matter of time before he came a-knocking. Look, I might be late, but I fulfill my contracts, always. Oh, you do you? I have lost track of the number of beers you owe me for chasing raptidons off your stoop. Have you seen Doc Wells? The guy's ancient. You take any more time and he's liable to croak. Hol a szebb kötőd? I take offense to that. Look, okay. Just, it might take me a while this time. I am awaiting but a single incoming transmission containing the information we desire. But MSI and the Iconoclasts are clogging the airwaves from Stellar Bay and Amber Heights. In their war against each other, they're scrambling each other's outgoing transmissions. Luckily, however, the Iconoclasts have now gone silent. You wouldn't know anything about that, would you? If you did, then you would have had my impressed gratitude. Still, we need to get MSI off the airwaves. I will leave the means to that particular end under your discretion. Exactly what I was thinking. They hurt us all with their pettiness. Which, of course, has inadvertently affected the incoming port and my livelihood. No, they're jamming the limited frequencies we have at our disposal. The safest bet is to convince Sanjar and MSI to stop transmitting on their end. You do that, I'll be here, waiting on the receiving end. Luck be with you. I have a feeling you'll be needing a pinch of it, plus a vat of patience. Oh, great. I love doing pro bono work for friends. Aw, you called us friends. I'd normally entertain your self-aggrandizing delusions, but this time it's important. Important to you is not the same as important to me. Although I do recognize that you may have earned some goodwill during your months laboring for me. Tug on my heartstrings, why don't you? Look, I'll do what I can, all right? Rebecca Hodges and Anders Wadsworth. They took a UDL contract back when Monarch went to shit, and I need to find them. I believe them to be on Terra 2. If UDL hired 2 hunters back then, it would have been for creature clearing purposes, round 1 of their Spacer's Choice outposts. These are the coordinates for the outpost under the last UDL contract. Now scram. And, good luck. Is that a trick question? Because to answer it, you'd need to pay me. Of course, I could offer you a vastly more interesting bit of data instead. Try me. Ask me anything you'd like. I'll even offer it for free. We'll call it an exchange for your help with the broadcasts. Ask me what you will. Egy valamit kérdezzetek. Filiászról kérdezzek. Broadcastjéről. Boldról.
Ébresztett Aha. minket? Várjál. Hát vagy róla kérdezünk, hát hogy kiderül valami az öregből, vagy a földről valami információ. Akkor szerintem ez az öreges. Jó? Vagy ez vagy a föld, szerintem, ja. Kettő közül. Not much, admittedly. Nem tud semmit. Anyám. Phineas has been in hiding for the past 35 years. He got in Again. touch with Nyoka first, who I use as a physical go-between. The rest is history. As far as what's between us, I mean. Outside of that, well, that's a raptidon of another color. I do know this much. There is a sharper side to the good scientist than you'd expect. If allegations are to be believed, the experiments he conducts for the greater good are in fact treasonous and for self-gain. I am not convinced as to the validity of these allegations, considering the source, but I am also not unconvinced either. Phineas has been in hiding for the... As far as... I am not... Luckily for you, I am a veritable font of information. Többit is meg lehet kérdezni. What? No. Why would I go out of my way to intercept messages from Earth? There's no market for them. No buyer means it's not worth my time. Now, if you wanted me to intercept a certain one, that might be worth it for the right price. There are so many members. Do specify. If you try to cite me on this, I will deny. Do you understand? What I am about to reveal is the sort of information that gets a body disappeared. MSI's ownership of Monarch is technically legal, but it would give MSI too much power on the board to grant them such status. That the chairman is politically motivated to keep Monarch from being re-recognized as a legal part of the colony, and his actions as a result are highly illegal. And that is all you will get from me regarding such a deadly piece of data. If you try to cite me on this, I will deny. Luckily for you, I am a very... They are a curious lot. Insufferable. Some say Graham suffers from nightmares that leave him sweat-drenched and screaming. I would assume it stems from the friends and family he lost in Amber Heights all those years ago. Sanjar's not actually at fault for his past performance reviews, but he can keep hunting for loopholes to get back on the board for the next century. He'll never be reinstated. Not in his lifetime. For Nebula's sake, even with the loophole I gave him, he's only in charge of MSI because every other exec died during the massacre at Amber Heights. Indeed, the information I gather usually is, or it's not worth my time investment, as you can imagine. Luckily for you, I am a veritable... How low you... I may have a seat. Sure.
You know, Nyoka, between you and me, we know all there is to know about Monarch. What makes you say that? Well, you got your life experience as a hunter, and I've... memorized every episode of Terror on Monarch. Oh, Terror on Monarch's a riot. It's all made up, though. You know that, right? Yeah, right. Next, you're gonna tell me Halsey and Helen... Jaj. weren't based on a real person. I won't tell you that, no. You seem happier in your ignorance.